9. Boi szüreti veszőfutás résztvevői, ahogy mondani szoktuk, nem kis pályások. Jó pár ezer kilométer van már a futócipőjükben, és szinte napi rendszerességgel fel is húzzák azt. Életük egyik meghatározó része a sport, pontosabban a futás, amely feltölti őket és gondoskodik a kiváló állóképességükről. Idén 140 fő állt rajthoz, hogy 13,5, avagy 21 kilométer teljesítsenek egyéniben, netán 2-es, 3-as vagy 4-es váltók résztvevőiként. Higgyék el, mindegyik kihívás emberes, csak úgy az utcáról betoppanva lehetetlen küldetésnek számítanak. Arról nem is beszél, hogy a mostani alkalomra csak nem 30 fokot mutatott a hőmérő, így a kilométerek mellett ezzel a külső körülménnyel is meg kellett birkóznia valamennyi futónak. Hát mondhatni, hogy helyjel közel 5 éve, előtte pedig kerékpár, tehát utána váltottam át futásra. Jobb ez? Igen, jobb. Családiasabb, társaságiasabb, sokkal több a beszédre lehetőség. De fontos, hogy kommunikáljak mindenkivel, akivel futok, előtte, utána, közben. Inkább ezért nem szeretnek, illetve ezért szeretnek. Mennyit futsz általában, és ma mennyit fogsz futni? Maximumot, amit itt versenyen beneveztünk, az a 21 plusz. Hát heti szinten pedig hát naponta szoknak futni 5-10 kilométert, hát ez a ez a 21, ez meg se kocsa? Hát megmondom őszintén, ne bedicsekvéstek nekem, ez a 21 úgy kijön belőlem, tehát nem kell hozzá különösebben rákészülnem, többre nyilván rá kellene, ez most úgy pont jó, ez ilyen családi nálunk, hogy ez így benne van mindig a levegőben, ez a 21. Voltál már itt a veszőfutáson? Igen, harmadik alkalommal vagyok. Jó buli? Én szerintem mindenféleképpen családias, rajta van a kisvárosnak a hangulata, rajta van az a feeling, amit az ember szívesen jön, tehát nincsenek itt nagy eltúlzott dolgok, eltúlzott gondolatok, jövünk, futunk, örelkezünk, jól érezzük magunkat. Ha a gimnazista futóversenyeket, mezei futóversenyeket nem számítjuk, akkor valóban 30 éve ez az első futóverseny. Akkor nagyon jó ment? Hát ez túlzás azért kijelenteni így ebben a formában, de lényegesen jobban ment, mint mondjuk egy évvel ezelőtt. Most, hogy elkezdtél futni, mi a limit, általában mennyit futsz heti szinten? Heti szinten ilyen 25 kilométer környékén áll össze, ez 2-3 részletből jön ki, tehát én 8-10 kilométereket szoktam futni, néha bevállalok többet is, ugye ma is 13 és felett vállalok be, és remélem, hogy sikerül célba érnem, tehát ez a minimális. Váltóban van mindez, vagy szólóban csinálod? Ez most szólóban. Mit vársz ettől a versenytől? Az élmény miatt jöttem ki, tehát eddig egyedül futottam, ennek is megvan az előnye, de most kipróbálom a közösségi futást is, ezt a hangulatot. Nyilván vérmes reményeim nincsenek, mint említettem, a célba érés az, ami az elsődleges cél most. A rajtoz álló futók nagy ellánnal vetették bele magukat az idei veszőfutásba. Ha nekik nem is, de a kísérő kutyusoknak pár kilométer után azért lógott a nyelvük. Az első része az jól esett, és a többi már kevésbé. A legamatőrebb hibát elkövettem, kikötődött a cipőfűzöm ilyen 10 km körül, úgyhogy az utolsó hármat azt kicsit odafigyelősen? Oda kellett jobban figyelnem, így van. Milyen volt a tempó? Szintén ugyanazt tudom mondani, az első feléig együtt futottam több versenyzőtársammal, és akkor a forduló utántól sikerült első helyről végigfuttam a második felét végül a versenynek.
vagyok a gyenge láncem ebbe a csapatba. Tamás az évek óta nagyon lelkesen fut, én csak csatlakoztam ehhez a közösséghez, de én is nagyon élvezem. De óriási volt, hogy így lelkesítettétek egymást futás közben. Én is úgy gondolom, hogy együtt sokkal kellemesebb és jobb érzés volt futni, mert azért szoktunk járni mind a ketten, de általában önállóan. És ez nagy élmény volt, hogy együtt most kamatoztathattuk, amit itt évek óta már próbálunk itt egy kicsit kis alapot szerezni magunknak, és én úgy érzem, hogy jól sikerült. Persze ez egy sportos család, fiatok is futott, még egyéni bevállalta be a 13 és fele. Hát igen, büszkeség, amikor a gyerek átveszi a szülőnek a hobbiát, nyilván. Nagyon büszke vagyok rá, ő valószínűleg dobogós helyezést is ért el, de még nem akarom elkiabálni, majd meglátjuk az eredmény hirdetése, hogy hogyan teljesített. Milyen feelingje van belülről egy ilyen futásnak? Én úgy veszem észre, hogy nagyon jól érzi magát mindenki, és nagyon köszönjük a Ferinek, hogy ezt megszervezte. Úgy gondolom, hogy ez a rendezvény, ez bolyba, ez egy színfolt. Ezt mindenki várja, erről mindenki beszél, előtte is, utána is. Ez egy nagyon fontos eseménynek tartjuk. Itt voltak én a nagyszülők, és ők mindenkit buzdítottak, és ha minden igaz, akkor az ebéd ma náluk lesz. Ezt ma megúsztad, ugye? Ezt ma meg általában minden hétvégén nagyon rendes az anyukám, hogy átvállalja ezt a főzés terhét. Illetve apukámat szoktam buzdítani, mint focista, hogy jöjjön, és ő is fusson velem. Majd legközelebb talán. Legközelebb talán, igen. Krutek Laci, általában a lábmasszással van itt elfoglalva a bolyban, most a futással is el voltál, és elég szépen szerepeltél. Köszi, hát köze van a lábhoz, úgyhogy bármi, ami a lábbal kapcsolatos, így a futás is. Dorika mindjárt meg is mondja az igazságot. Jövőre már ő is fut? Hát négy kézlábassal, ha Feri szervez, akkor a pályán egy kört, akkor benevezzük őt is mindenki. Nagyon mosolyog, örül az apukának, és a család szinte minden tagja ma megmozdult egy kicsit. Így van, köszi szépen, mindenki megmozdult, hát családi váltóba indultunk, úgyhogy mindenki egy picit kivette a részét ebből. De mióta futsz? Mióta nem. Hát, mióta megszülettél szépen? Amióta megszülettem, hát régi képek vannak, egy éves korom óta azért mentem, de hát a versenyszerű az 10 éves korom óta. Uh-huh. Jó dolog ez? Egészséges. Uh-huh. Egyébként nem szeretnék reklámot adni a futásnak, mert nincs értelme szerintem. Mindenki tudja, hogy valamiért futunk, mindenki valami... Ez nagyon tetszik, Dodo. Mindenkinek tetszik, vagy a futásban talál valami örömöt, és mindenki meg tudja magyarázni, azt gondolom, hogy miért fut. Valaki azért, hogy a munkahely stresszt levezesse, valaki azt mondja, hogy a doktor mondta neki, mert egészséges, valaki fogyni szeretne, valaki barátokat talál a futás által, valaki a feleségét, például a veled szemben álló úriember, úgyhogy... Ő pedig már beszél a mikrofonba. Dorika pedig szerintem riporter lesz a végén. Csak nem egy órán belül megérkeztek a célhoz az első befutók, brutális tempót diktálva mindvégig saját maguk számára.
Nagyon jó eset, tehát 13,5 kilométert változtuk ugyan, Szomjas Tigris és a Schmidtek néven. Egy jó kis futás volt, ahogy láttam, lehet, hogy harmadikak lettünk. Hanyadik veszőfutás ez? A 9. veszőfutás, alig hiszem én is. Gyorsan pörög a film? Nagyon. El sem hiszem tényleg. A fiam születésekor csináltuk az elsőt ugye 2010-ben, és hát most már látjátok, itt futott velem 5. váltóba. Hova futotta ki magát szó szerint ez a veszőfutás? Hát ugye a kezdeti 10 kilométeres távot egyszer megtoltuk 13,5-re, aztán lett belőle az 5. egy félmaraton, mert az már egy kötelező, szinte minden, hogy legyen egy félmaraton. Aztán ahogy mondtam nektek a stúdióban, lehet, hogy egy maraton lesz ebből jövőre, de ez még under processing. Hányan jöttek össze már? Satszolni tudom csak, hogy ilyen 130-140 közötti létszám volt szerintem, de nem tudjuk még pontosan. Ez egy optimális létszám? Ez még a kezelhető létszám szerintem. Ez nagyon gyönyörű létszám, tehát ahhoz képest, hogy az időjárás előrejelzés ma egy felhőszakadásos, rengeteg esővel járó, viharra, villámlásra járó időt jósolt, ahhoz képest, hogy nem ez az idő, és sokan bátrak voltak és elindultak. Ez képest villámléptű volt szinte mindenki, és profi volt a gárda, hiszen itt egy komoly gárda teszi a dolgát. Igen, most már a harmadik év, hogy a Futapécs ese, ahol én is tag vagyok, segít nekem. Ők azért nagyon sok versenyt szerveznek minden évben, vagy évente is. Hát jó érzés, hogy itt vannak mögöttem és egy ilyen hátteret adnak, de azért az oroszlán része megmaradt nekem, mert azért ez mégiscsak így illik. Különlegesek a díjak is, ami azért dob egy kicsit a versenyen is. Hát ugye ez az én szívügyem is, meg ugye a Bój azért arról azért mindenképpen híres, hogy megpróbálja a sérülteket valahogy integrálni be, ugye a fogyatékos otthonlakóit, vagy beintegrálni a mindennapokba. És ez volt az ötlet az én részemről is a második veszőfutásnál, és szerencsére készül itt nagyon-nagyon lelkesen mellé állt az ügy mellé, úgyhogy elmondhatom, hogy végülis a 8. évben készítik ők az érmeket. Bár ugyanúgy egy sablonval dolgozik mindenki, de mégis... De mégis egyedi, nem? De mégis egyedi, hiszen azért mindenki festi ezeket az érmeket. És én voltam benne náluk, mikor készültek ezek az érmek, egyszerre szívszorító és fantasztikusan üdítő látvány, amilyen szorgalommal és ahogyan csinálják. Úgy tartják, hogy ez egy családias verseny, családi a hangulat és baráti szinte. Igen, ezt szeretném is megőrizni, meg remélem, hogy ezt is mondják majd a verseny után is róla, vagy a futás után róla. Azt gondolom azért éppen ez a 120-140 fő az ideális, mert ilyenkor még lehet köszönteni a barátokat, az ismerősöket, mindenkinek lehet adni egy pacsit, szinte névről ismerem a társaság 60-70%-át, találkozunk más versenyeken. Jó érzés nekem, hogy ilyen jó szájízzel jönnek ide, és mosolyogva jönnek és köszöntenek, akár nem csak engem, egymást is. Summa summarum, családias hangulatú verseny és profi szervezés jellemezte az idei Bój szüreti veszőfutást, csak úgy, mint minden évben. Jövőre ismét a Karasica partján rúhatják a kilométereket a megye profi és amatőr futói. Bizonyítva elsősorban maguknak, de egyben összemérve képességeiket másokkal is. Ez a Sava és Borsa ennek a kiváló kezdeményezésnek.